Start. Start. Elindult a nap harmadik futam itt a Kincsen Parkban, és Kelvin az egyik favorit, remekül kezdett. Kelvin mellett pedig ott van Solti Csabi. Kelvin, Solti Csabi, Zippi Boy hármasa, szinte fejfejt halad, miközben a mezőny végén egy hibázoló Csiki Brown dobta el magát, így ő kiesett a képből. A kettes számoló is galoppozik, hárman maradtak versenyben, amikor itt vagyunk most már az első kanyarban. Ez a három ló viszont remekül együtt halad. Az élen tehát Kelvin, mögötte jön a hármas Solti Csabi, illetve mögötte pedig Zippi Boy. Hárman nagyon jól együtt, így érkezik meg majd az első egyenesbe. Ez tehát a Kincsen Park, egy ügető nap, holnap pedig majd jön a galop 13 órától. Az élen Kelvin Gyulai Zoltánnal, a többszörös amatőr championnal támadja Solti Csabi Borbé Junorral, mögöttük pedig ismét egy champion hajtó Tencer Tamás Zippi Boyjal. Egy kör van még hátra a futamból. Egy körrel a vége előtt ugye hárman maradtak versenyben, egy lejelentés, két galoppozoló, úgyhogy mini mezőnyé redukálódott az októberi amatőrverseny handicap. Egyelőre falon Kelvin azért könnyedén tartja az előnyét, és Solti Csabi sokat megy kívül, de hát hogyha nem hibázik, akkor a helyezése már így is garantálva van. Zippi Boyjal pedig egyelőtt lopakodik a harmadik pozícióban Tancer Tamás, és akár a végén még a győzelemért is harcban lehet. Van még hátra nagyjából 1000 méter ebből a futamból, Kelvin belül nagyjából egy a nyakhosszal még előrébb járt, mint Solti Csabi, de hogy a kiállatot elhagyja a mezőn, Solti Csabi megint próbál erősíteni, sokkal több kell azonban ettől tőle, hogyha el szeretném menni vezetni, mert a falon Kelvin pont annyit megy, hogy ne engedje át a vezető pozíciót az ellenfélnek, mögöttük mindig Zippi Boy, méghozzá nagyjából két hosszas hátrányban. Jön most már lassacskán a hajrá, változás nincs, Kelvin mögötte Zippi Boy, kívülről pedig folyamatosan Solti Csabi próbálkozik. 500 méter van még hátra a versenyből, a versenyben lévő lovak nagyszerűen együtt haladnak a startót, a Kelvin az élen. Kelvin folyamatosan a külső íven Solti Csabi támadja, szélárnyékban pedig Zippi Boy halad. Még mindig Kelvin vezet, de Solti Csabi folyamatosan mellette. Kérdés, hogy a befutóban kinek lesz majd nagyobb előnye. Zippi Boyjal pedig Tencer Tamás most már oson ki, hogy majd kívül meglepjen mindenkit. Jönnek most már a lovak a befutó egyenesre. 150-nel a vége előtt szinte teljesen együtt a három ügetőlú. Kívül Zippi Boy. Zippi Boy megindul. Védekezik Kelvin, elfárad Solti Csabi. Zippi Boy már elől van, az utolsó 50 méteren pedig Zippi Boy megnyeri a versenyt. Zippi Boy, Kelvin, Solti, Csabi a nem hivatalos befutási sorrend a harmadik futamba.